Jó estét kívánok! Korábban a felnőtté válást életkorhoz kötötték, manapság azonban ezt jellemzően az önállósulással, a felelősségvállalásra és a döntéshozással azonosítják. Szakemberek szerint manapság az önálló életkezdés időpontja legalább 10 évvel kitolódott. Ezzel párhuzamosan pedig a korosztályok szerinti felosztás és besorolás is. A stúdióban köszöntöm Tótvásárhelyi Anita pszichológust és kedves kolléganőmet, Rózsa Anikót. Sziasztok! Szervusz! Anita, te ugye középiskolában dolgozol, és nap mint nap figyelemmel tudod kísérni a tanulókat. Mit tapasztalsz? Ugye azt mondják mostanában, hogy a mai fiatalok nagyon éretlenek. Mit tapasztalsz ezzel kapcsolatban? Nem biztos, hogy így fogalmaznék, hogy éretlenek, inkább azt mondom, hogy a mai fogyasztótársadalomhoz így alkalmazkodtak, hiszen az ő mentalitásuk, világ és jövőképüket tény és való, hogy ez a mai kultúra és ez a fogyasztótársadalom határozza meg. Egyre inkább vágyközpontúvá, és azt mondjuk, hogy szüntelenül ez a vágyak és a vágyak céljainak az elérése bombázza őket. Erre rájátszanak még ugye a médiának, tehát a média is igazából, illetve a reklámok. És azt tudom mondani, hogy ebben a korban nagyon-nagyon ilyen nagy kérdések merülnek fel, ugye, tehát a nem éréstől, a pszichés problémákon keresztül, tehát nehéz gyereknek lenni, nehéz szülőnek, nem tudja, hogy mivé felé tartson. Én viszont megdöbbenten tapasztalom azt, hogy nagyon sokan nem tudják, hogy mi felé kellene, hogy haladjonak tovább. És ez nem biztos, hogy az éretlenséghez határoznám oda, inkább ahhoz, hogy a mai kultúra az inkább tárgyorientáltságú. Tehát fogyasztók vagyunk, eldobunk, kidobunk dolgokat, és ugyanígy vagyunk az élettel is. Tehát az emberi kapcsolatainkra is ráviszük a tárgyak, tehát ahogyan bánunk a tárgyakkal, azt átviszük az emberi kapcsolatokra is valójában. Ugyanezt csinálják egyébként ők is. Amit tudnak, hogy az élethez pénz kell, és az, hogy biztosítani kell mondjuk a létfenntartásra szükséges dolgaikat, de az, hogy hogyan, és az, hogy mit kezdenek vele utána, azt nem. Tehát azt tudnám ismételten mondani valahol, hogy ez a tárgy tulajdonosítás, illetve azt, hogy saját előnyeiket próbálják inkább kovácsolni, nem pedig a párkapcsolatot, és nem a családot teszik előtérbe. Tévesen ezt így mondom, de hát nem ők tehetnek róla ebbe, tehát mai társadalom, illetve a társadalomban belül mondjuk rá a családnak nagyon jelentős szerepe volna. Anikó, te pedig ugye tudjuk, hogy hát egy, nem tudom pontosan hány évvel ezelőtt. Öt évig vezetted, szerkesztetted az ifjúsági műsort. Mit mondanál arról, hogy milyenek voltak, hogy milyen különbségeket vélsz felfedezni? Tehát akkor ugye figyelemmel kísérted az ő fejlődésüket te is. Tulajdonképpen nem tudnék határt mondani, hogy most eddig a fiatalok ilyenek voltak, utána pedig olyanok. Azért, mert annyira folyamatos volt ez a változás, ez a kitolódás, hogy szinte normálisnak vesszük, és szinte természetes az, hogy ahogy már te is említetted, hogy a mai 30-asok, azok a 20-asok úgy viselkednek, úgy élnek, úgy önállósodnak, illetve nem önállósulnak. Azt mondják, hogy minden korosztály rosszabb. Én nem így fogalmaznék, azt mondanám, hogy minden korosztály más. Valamiben más. Hogy miért van ez a kitolódás, gondolkodtam ezen talán, mert egyre többet tanulunk, és egyre hosszabb ideig tanulunk. Valamikor még a mi szüleink idejében a nők legfeljebb középiskolát végeztek. 18-20 éves korukban férjhez mehettek, családot alapíthattak. Ma már nem csak középiskolát végeznek a lányok, hanem egyetemre járnak, karriert építenek. Egy 20 éves lányról már ma nem tudnám elképzelni azt, hogy esetleg családanya vagy feleség. Inkább azt tudom elképzelni róla, hogy egyetemista, azt tudom elképzelni róla, hogy mondjuk fontosabbak számára a szép hosszú körmök, a szép frizura, vagy a bulizás. És ahogy Anita is mondta, hogy nem ők tehetnek róla. Ehhez kapcsolódik a következő riportunk. A kapuzárási pánik bizonyára sokak számára nem ismeretlen jelenség. Újabban azonban egy másik fogalommal is találkozhatunk, ami nem más, mint a kapu nyitási pánik. Következő összeállításunkban többek között a független élet megkezdésének akadályairól lesz szó.
Brit pszichológusok egy csoportja néhány hónappal ezelőtt azzal a javaslattal állt elő, hogy a felnőtt kor alsó határát ki kellene tolni az eddigi 18-ról 25 éves korra, amit nemzetközileg elfogadottnak kellene tekinteni. Ezt arra alapozták, hogy a fiatalok jóval a 18. életévükön túl még mindig támogatást és törődést igényelnek. Egy 2013-as felmérés szerint Szerbiában a 19 és 35 év közötti korosztály több mint a fele a szüleikkel él. Másfél világháború után láthatjuk azt, hogy a fiatalok egyre képzettebbek, tehát egyre tovább tanulnak, hogy kitolódik maga a gyerekkor. Nem csak a fiatalokkor, hanem a gyerekkor kitolódik, tehát ugye akár a 20-as évek közepéig, vagy még tovább. Tehát az egyetemi tanulmányokat, hogy a 20-as évek közepén fejezik be, utána pedig ugye, tehát van még lehetőség továbbtanulásra, de mindenképpen az egyik oka annak, hogy később önállósulnak, tehát addig tulajdonképpen eltartottaknak számítanak. Egy másik lehetséges ok lehet a bizonytalanság, amit, tehát a világ bizonytalansága, meg ez a labilis világ egyáltalán, amiben élünk. Ugye sokaknak nincsen jövőképük, vagy nem látják a jövőt, illetve nem látnak biztonságot a jövőben, és nyilván ez egy visszatartó erő lehet ahhoz, hogy valami önálló dologba belevágjanak. A harmadik egyik ilyen ok pedig az lehet, hogy egyre inkább ilyen individualista társadalomban élünk, tehát hangsúlyozzák az egyén fontosságát, az egyén szerepét, és mindenki saját magára, saját örömére koncentrál. És talán ez is egy olyan dolog lehet, ami ezt a dolgot késleltetheti. Tehát ugye kitolódik maga a fiatalkor, a tínédzserkor, vagy egyáltalán 20-as évekkor. Tehát ugye 30-on túl, vagy akár 40-on túl is még nagyon sok a parti arc. Ez a probléma leginkább a nyugati társadalmak a súlya. És a nyugati társadalmak alatt ugye elsősorban a fehér lakosságot értem, vagy a fehér népességet értem. Gondolok itt Európára, Észak-Amerikára, és leginkább is még Ausztráliára. Tehát náluk a legkifejezettebb az, hogy fogynak. Tehát itt tényleg mindenhol, mindenütt negatív a népszaporulat, és ugye a legoptimistább beszélések szerint is, hogyha a jelenlegi tendencia az folytatódik, akkor 200 év múlva nem lesz fehér ember a bolygón. Tehát ezek tulajdonképpen keresztény népek, és ugye tudjuk azt, hogy a keresztény vallásban is, tehát a keresztény értékrendben is benne van a nagy család, meg a gyermekáldás öröme és a nagyság, hogy az mennyire fontos, és ugye az anyagi értékeket nem igazán preferálja maga a keresztény vallás. Ezek az értékek vagy elsilányodtak. Ugye látjuk azt, hogy más rasszoknál, más fajoknál, más népeknél, és más vallásokat követnek. Tehát ugyanígy a muszlimoknál, vagy akár a hinduknál, vagy igazából szinte bármelyik másik etnikai csoportnál, ugye azt látjuk, hogy náluk ez a dolog még valahogy működik. Tehát ők folyamatosan szaporodnak, ugye egyre többen vannak, itt országon belül is meg tudjuk nézni Koszovót például, tehát ugye az albánok, ők továbbra is ugye nagyon gyorsan szaporodnak, vagy a roma kisebbség is, ők is náluk is pozitív a népszaporodat, ugye leginkább bennünket, tehát a fehér népességet sújtja ez a problematika. Nem ritka eset, hogy a fiatal nők azért halasztgatják a gyermekvállalást, mert félnek attól, hogy a munkáltatójuk esetleg rossz szemmel nézi, ha a szülési szabadságra mennek. A beteg szabadság pedig további indok lehet az elbocsátásra. Ugye a fiatal nőket nem igazán engedik el szülési szabadságra, vagy nincsenek ilyen lehetőség, főleg a magánvállalatoknál. Tehát ezt valamiképpen állami szinten szabályozni kellene, ugye, tehát, hogy egyszerűen nem szabad mindent megengedni a magánvállalatoknak, főállású anyaságot lehet mindenben a hülyeségbe vezetni. Tehát ugye értem itt ez alatt azt, hogy az a nő, aki gyermeket vállal, ugye valamilyen pénzbe jutatást is kap, mert ez a manapság mindig azért a pénz jelenti a legnagyobb motivációt, tehát tulajdonképpen ugye fizetést kapna azért, hogy a gyermekeket nevel, ugye ezt értem a főállású anyaság alatt. Ez mindenképpen fontos lenne, de tehát úgy érzem, hogy mindig ezen az értékrenden van itt a probléma. Tehát ugye igazából ezt kéne megváltoztatni, és egy globális társadalomnak az értékrendjét ugye nem olyan egyszerű megváltoztatni. Megint csak egy hosszú folyamat lenne ugye ezt visszafordítani. Tehát ugye el kéne kezdeni akár, tehát ugye mindenképpen ugye a legerősebb csoport az államon belül a kormány. Tehát mondjuk egy kormánynak kellene egy nagyon-nagyon erős propagandát mozgósítani annak érdekében, hogy ugye az emberek értékrendjét tulajdonképpen valamilyen szinten kiegyenesítsék. Az előző riportban szó volt arról, hogy az egyetemisták nagyobb része eltartott a szüleivel él.
és hogy még törődést is igényelnek. Mit gondoltok, hogy mikor van az elköltözésnek az ideális időpontja? Anita. Szakmailag is, de egyénileg is az a véleményem igazából, hogy nem biztos, hogy ezt korhoz kötném. Tehát ugye általában 18 éves kor, ugye mi társadalunkban ez a felnőtté válásnak az időszaka, de azt mondom, hogy a felnőtt számomra az annyit jelent, hogy el tud köteleződni valami felé, illetve felelősséget tud vállalni. És hogyha ezt a kettőt ugye családban megadták neki, akkor igazából szerintem lehet az 19 évesen is, igazából lehet 22 évesen és 25 évesen is. Tehát minél hamarabb, annál szerintem egészségesebb. Tehát mondjuk a 20-as években, ahogy az ember mondjuk elkezd főiskolára járni, vagy pedig egyetemre, akkor körülbelül az az időszak, amikor már tudja, mifelé tart, és az, hogy mit szeretne. De a fiatalok mondjuk nem nagyon mennek kockáztatni, hogyha mondjuk nincsenek olyan anyagi helyzetben, hogy esetleg ők vagy a szüleik tudjanak nekik vásárolni házat, vagy esetleg már nincs nekik meglévő ház, ahova költözhetnek. És ez is egy ilyen, hát ilyen kényelmi szempont. Mit gondoltok erről? Én 25 éves voltam, amikor elköltöztem a családi házból. Újvidékre jöttem lakni, de én már dolgoztam. El tudtam tartani magam, nem szorultam a szüleim segítségére. Talán nekem könnyebb volt. Talán, ha nincs munka, akkor nem is tud külön válni. És abban van valami, igen, hogy nem csak a gyerekek kötődnek a szüleikhez, mondjuk, hogy megszokták, hogy a anyuka megtakarítja a lábbelit, és hasonló kényelmek, amiktől nehéz megválni. Ott van a szülői ráhatás is. Mondjuk a szülő se tud megválni a gyerekétől. Ez talán a rosszabbik eset. Nem tudom, a pszichológus erre mit mond. Én nem mondjuk rá veleegyezem, de hozzáteszem szerintem, hogy ez szintén társadalmilag kulturálilag adott. Tehát mit hallunk napjainkban? Egyfolytában azt halljuk, és mindenhonnan azt csöpög igazából, hogy még nem biztosítasz valamilyen egzisztenciát magadnak, nem lehetsz se szülő, nem lehetsz se házastársz, és nem lehet. Régebben hogy működött? Kommunákban éltek, és igen, az édesanyja segítette ugye a gyereknek, nagymama besegített néha. Ez szerintem a mai napon se nem szégyen. De valahol, tehát ők mégis függetlenedni tudtak valamilyen módon. És én úgy érzem, hogy a mai világban pont ez az érzelmi kultúra hiányzik. Tehát, hogy érzelmileg kötődünk azért, mert pont tehát ilyen pénztárcához mérjük a dolgokat, nagyon a tárgyakhoz. De pénztárca nélkül nem tudunk megélni, de akkor is, nem tudunk önállós volni. Az igényeink nagyobbak. Régebben nem volt Nike, patika nem volt, tehát óriási igényeink vannak is. Hát, hogyha leszűrjük, tehát néha több hülyeségre költsük a pénzeket, nem? Mennyire fontosabb például a család, a párkapcsolat, hogy egymásnak legyünk, és attól még több boldogok tudunk lenni. Nem? De azért ki kell fizetni a számlákat. Az egy dolog. De hogyha megnézzük, akkor bizonyos szinten, bizonyos családok, akik nem vetekszenek pénzzel, szerintem egészségesen érnek, szolidabban, és igen, tehát fogukhoz verik a garast azért, mert hogy nem telik többre, nagy nehezen kifizet, és mégis eszik valamit. Nem biztos, hogy szerintem néha túl elkényeztetik, és elkényeztetjük a gyerekeket. Elnézést. Semmi gond, csak annyit mondtam, hogy a vágyak és az igények nagyobbak. Most, hogy kislányom van, olvasgatom a babamamás témákat, mm-hmm. és azt olvastam nemrégiben, hogy a legszegényebb anyának van a leggazdagabb gyereke. Valószínűleg erre gondoltak, mm-hmm. amit te mondtál most. Pont te mondjuk említetted, hogy ugye fontos az, hogy munkahely is legyen, mondjuk akkor valószínűleg könnyebb már az önállósulás is. Mit gondoltok, hogy ugye azt is mindenütt hallani, hogy munkahely hiány van. Hogy tudnak mégis boldog, mondjuk Anita, te úgy tudom, hogy tartod a volt diákjaiddal a kapcsolatot uh-huh. valamilyen szinten, ugye, hogy mit tapasztalsz, hogy tudnak ők munkahelyet találni, milyen ez a helyzet mostanában az ő szemszögükben? Megpróbálnak mindenféleképpen ebbe a saját szakmájukban, de a talpra esett tevéke igazából nem ér meg az élettől, és elvállalja a másik munkát is, csak azért, hogy utána tudjon még esetleg vagy hozzább tanulni, vagy pedig akár elköltözni, vagy a párjával összeköltözni, tehát egy icipicit függetlenedni, és viszonozni tudja a szüleinek. De vannak olyanok, akik például
nem hogy csak odahazajönnek, hanem még, hát csúnyán fejezem ki magamat, élősködnek. De ők, én azt mondom, hogy a mai világban, tehát elég jó útszól találják magukat a fiatalok. Ahhoz képest, hogy mennyi munkahely van, és miket hallunk, hogy miken végig nem kell, hogy menjenek, hogy lesz-e egyáltalán munkája, vagy nem, de a mai napig azt hallom, hogy az, aki szeretne dolgozni, az talál munkát. Tehát az nem szégyelli a munkát, mindegy, hogy milyen munka, és megbecsüli, értékelni tudja azt, amiért őt kifizetik. Mondjuk, ugye van, aki befejezte már az egyetemi tanulmányait, elkezdett dolgozni, de tovább képzi magát. És mondjuk a munkahelyen a munkaadója nem biztos, hogy ezt jó szemmel nézi. Akkor most, hogy ilyenkor tanuljon, tehát ajánlatos ez a továbbképzés, nem ajánlatos, milyenkor a teendő? Mit gondoltok? Ki kell harcolni. Mondjuk Anikó, nálad pont valami hasonló van, nem ugyanez a téma, de ugye újra belekezdtél a tanulmányaidba. Most megint azt mondhatom, hogy én szerencsés helyzetben vagyok, mert ösztöndíjat kaptam a munkahelyemtől. Ezért elismerik azt, hogy egyetemre járok. Persze néha nehéz összeegyeztetni a napokat, az előadásokat, a vizsgákat, de azért megvan a támogatás, és ha megvan a család támogatása is, jó szervezéssel meg lehet oldani. És én csak azt tudom ajánlani, 37 éves vagyok, hogy nem késő még 31 néhány évesen is beírni az egyetemet, nem késő változtatni az életünkön. Hogyha jobbat akarunk, akkor merjünk lépni. Merjünk szembeszállni esetleg egy olyan főnökkel, aki nem nézi jó szemmel. Vagy ahogy Anita is mondta, esetleg keresünk egy másik munkát. A legtöbb friss diplomás csak nehezen tud a szakmájában munkához jutni, de még ha sikerül is, a fizetés szinte mindenütt alacsony. A kezdőket sok helyen kizsákmányolják, azonban a tapasztaltabbak sincsenek kifejezetten jobb helyzetben, főleg ha meghaladtak egy bizonyos korhatárt. A versengő munkaerőpiacon egyre nehezebb érvényesülni. A munkáltatók számára a 30 évesek a legkapósabbak. 30 éves korhatár még nem olyan korhatár, ahol diszkriminációs lépéseket tapasztalhatunk a munkaadók részéről, ellenben már 10 évvel idősebb munkavállalónak komoly nehézségei vannak, eltekintve szaktudásától, csak azért, mert 40 vagy 40 év felüli korcsoporthoz tartozik. A 30 évesek tulajdonképpen most a fénykorukat élik, olyképpen, hogy a munkaadók egy része úgy képzeli, hogy ezt a kategóriát tudja legjobban kihasználni a maga módján, mert megítélésük szerint fizikailag a legmunkabíróbbak. A 40-en, 50-en felülieknek már sokkal nehezebb munkát találni. Jó néhány évre visszamenőleg a szerbiai társadalomban egy olyan tendenció tapasztalható, miszerint hát előnyt biztosítanak a munkavállalásnál a 40 év aluliak számára, tehát a 40 év felettiek, pláne ha 50 vagy 50 év feletti a munkát kereső, hátrányos megkülönböztetésben részesítik, amit néha karakán ki is mondanak, néha aztán burkolt formában, és nem veszik fel az ilyen munkát keresőt, kivéve ha az deficitáris szakmájú vagy külön tudással rendelkezik, amire a munkaadónak az adott pillanatban szüksége van. Felhívnám a figyelmet, hogy a nők már 30 év felett is tapasztalható, de 40 és 50 között is 50 felett kifejezetten hátrányos megkülönböztetésben részesülnek. A nők hátrányos megkülönböztetése Szerbiában a kismamákat is nagy mértékben sújtotta, viszont az új jogszabály szerint ez többé nem fordulhat elő. Igen, jó lépéseket tett
kormány tavaly, amikor módosította a munkaügyi törvényt, ahol a kismamák számára biztonságot jelentő új jogszabályokat javasolt, amit a szerb képviselőház el is fogadott, és törvényes erőre emelt, miszerint nem lehet a terhes nőt elbocsátani, még akkor sem, ha meghatározott időre szóló munkaviszont létesít. Hátrányos megkülönböztetésről beszélünk akkor is, ha a fiatal nőket azért nem foglalkoztatják, mert a munkaadó attól tart teherbe esnek. Ha az ilyen tiltott hátrányos megkülönböztetést be tudják bizonyítani, per indítható a munkáltató ellen. Nem egy egyszerű és nem egy rövid út egy ilyen diszkriminatórikus hozzáállásnak a bizonyítás. De végül is lehet pert indítani. Hogyne, amint meg tudjuk állapítani, tehát tényekre tudjuk alapozni, és bizonyítékokkal rendelkezünk, hogy igenis diszkriminatórikus okoknál fogva a fiatal nőt nem vették fel, holott eleget tett minden követelménynek, csak azért, mert nő. Itt most már nem is, hogy lesz-e kismama, vagy nem lesz terhes, hanem azért, mert nő, aki esetleg családot alapít és szülői feladatot vállal. Ami a béreket illeti, a törvény előírja, hogy a kereseteket nem szabhatják meg az életkor alapján. Megvannak a munkaszerződések, amelyek rendszerint a munkaadó általános aktusaiban meghatározott határértékek között mozognak, viszont megegyezés kérdése, hogy most a munkavállaló elfogadja vagy nem az adott bérezést. Nem mondhatnám, hogy itt különbség léphetne föl, ha jogosan jár el a munkaadó, mert az alkotmányban is, tehát a Szerb Köztársaság alkotmányában, valamint a munkaügyi törvényben egy nagyon lényeges kitétel áll, hogy az egyforma munkáért, tehát mennyiségben és minőségben egyforma bérezésért. Szerbiában a 2013-as év végén közel 2 millió volt a foglalkoztatottak száma, ami megközelítőleg 21 ezer fővel kevesebb, mint 2012-ben. Az Országos Foglalkoztatási Hivatal adatai szerint Szerbiában jelenleg közel 770 ezer munkanélküli van. A 30 év alattiak körében a legnagyobb a munkanélküliség. Ezért nem meglepő, hogy egyes felmérések szerint évente mintegy 30 ezeren hagyják el az országot. Elhangzott az az előző riportban, hogy a 30 évesek a legkeresettebbek, és az is elhangzott, hogy viszont a 30 éven aluliak korosztályában van, tehát náluk van a legnagyobb munkanélküliség. Viszont mondjuk én azt tapasztalom, hogy a fiatalok nagyon gyakran választanak olyan munkákat, vagy olyan szakmát, ami divatos, de nem biztos, hogy a legkeresettebb. És akkor ugye párhuzamosan ezzel az történik, hogy nem, tehát ezek a munkák telítettek. Mit gondoltok, hogy miért van ez így, hogy mégis így döntenek? Mondjuk, hogyha keresett szakma a hentes, nem biztos, hogy sokan mennének hentesnek, ha mondjuk egyetemet szeretnének befejezni, vagy nem fizikai munkát végezni, hanem valami úribb munkát, ha fogalmazhatok így. Mindenki megpróbál esetleg a szívéhez közel álló munkaviszonyt teremteni, illetve szakmát szerezni. Lehet, hogy mégis hentesnek kéne elmenni. De mondjuk vannak olyan munkahelyek is, vagy olyan szakmák is, ugye, az évről évre kijön az egyetemeken is, hogy melyikek a legkeresettebbek, hol van legtöbb hely, és mégsem oda mennek. Tehát maguknak nehezítik meg tulajdonképpen. Talán romantikusak, és mégis azt választják, amit szeretnek, és nem amire keresnek. Ezzel nem egyezem. Valamikor így van egyébként, de nagyon gyakran. Tehát most, hogyha azt nézzük, a szülők megpróbálnak minden tehermentesíteni nekik, így van. Tehát amilyen akadályokat ők átléptek, tehát hogy gördülékenyebb legyen számukra, ne essenek be ugyanabba a csapdákba, a hibákba, ebből kifolyólag mindent megadnak nekik, és megpróbálják ők irányítani, hogy melyek azok a szakmák, amelyek jól fizetnek.
Na most a gyereknek, tehát én már 11 évvel tett karrier tanácsadás, és ugye, tehát orientációt végzek a középsulisoknál. Azt a gyereket, amelyeket meg lehet így mondván győzni, és meg lehet beszélni vele, hogy a te képességeid itt vannak, mi az, amit te szeretnél, ebből mit tudunk kihozni, tehát az a gyerek, amelyik ezt meghallgatja, az sikeres lesz igazából, és kap is munkát. De azt, aki mondjuk elmegyek, mert státusz nyereségem lesz, én ezt ugye előre szoktam sajnálni, és így hát nem részvételt kívánok, de valójában igazad van, saját magának csinálja igazából azt mondom, hogy a hibát. Ilyen például a szakma a tanítóképző. Nagyon sokan elmennek tanítóképzőre, de nem tudom, hogy hol fognak elhelyezkedni. Tehát a valószínűség, hogy munkát kapnak abba, icipici. Nem azt mondom, hogy nincs szükség tanítókra. Ugye most, hogy nagyon sok orvos kiment, akkor így már ismételten az orvosi pályafutás, pedig én azt mondtam, hogy abban már biztos, hogy sokan vannak, de akár a szakmán belének, tehát nem biztos, hogy annyira szükségesek már a pszichológusok, inkább a defektológusok, gyógypedagógusok. Jogi szakma, az szintén egy ilyen populáris szakma, mert hogy akkor én leszek, tehát külön mindig el kell magyarázni a gyereknek is, hogyha nem érti meg, akkor behívhatjuk a szülőt is, hogy miből áll a munka, hol tud elhelyezkedni. Például aki befejezi a matematika egyetemet, legvalószínűbb, hogy kapni fog munkát matek tanárként. Földrajztanárként már nem biztos. Úgyhogy szerintem valahol itt van. A másik viszont az, hogy milyen értékeket adunk át, akár a média, akár a társadalom. Ciki, hogyha te hentes vagy. Én viszont azon gondolkozom, hogyha nem lesz a községemben cipész, akkor hova fogom vinni a cipőmet megjavítatni. És nem elmegyek én cipésznek. Tehát ilyen vicces dolog egyébként, de tény és való. Tehát, hogy ezek a technikusok, illetve a szakmák már kevésbé populárisak, azért mert ciki, hogyha nem fejeztél be. Meg azért, mert már nem működik úgy az ipar. Nincsenek úgy gyárak. Kisiparos lehetne. Kisiparos lehetne. De hogy kisiparos legyen, ahhoz pénz kell. De hogyha összefognának, hát mindenbe találhatunk hibát, hogyha ezt nézzük, igazából kekezhetetni. Nem is ellenkezni akarok csak. Tény és való, hogy nehéz, de valahol el kell kezdeni, és szerintem az az ember, amelyik jó, tehát végigjárja a lépcsőfokot, amit már ugye veled beszéltünk, az egy jó minőségi munkát fog elvinni, és meg tudja kérni az árát. Aki majd nem, szerintem így van. Tehát sem sajnálunk szerintem kifizetni dolgokat, azt, hogyha látjuk, hogy tényleg a szíve lelke benne van, és általában ezek az emberek tényleg nem egy horribilis összegeket szoktak kérni a termékeikért. Szóba került itt a külföld, ugye említetted, hogy sok orvos elment már külföldre, és hát nem csak orvosok, ez most nagyon csúnya szóval élve divatos dolog, hogy elmegyünk külföldre dolgozni, mivel hogy ott jobbak a körülmények. Ezt gyakran, legalábbis az én tapasztalatom szerint, még a családvállalás előtt hajtják végre a fiatalok. Ez mennyiben könnyíti meg így a helyzetüket, szerintetek? Mindenféleképpen nem kell dadát keresni, tehát a gyereknek nem kell külön alkalmazkodni, tehát ők fognak előbb azt mondom asszimilálódni, vagy alkalmazkodni egy társadalmi normához, egy társadalmi értékrendhez. Megpróbálják a maximumot szerintem összegyűjteni anyagilag, tehát hogy utána megkönnyítsék a saját életüket is ilyen szempontból. Én mindig azt szoktam mondani, hogy aki a 30-as éveig elment, akkor az úgy esetleg jól tette, 30-as évek után már egy picit nehezebb alkalmazkodni különböző társadalmi normákhoz. És nem is biztos, hogy mindig annyira jó külföldre menni, de ez egy szubjektív vélemény. De egyébként sokan nincsenek egyáltalán kapcsolatban sem. Tehát még a 30-as éveikig, vagy még azon túl sem. Tehát sokan, hát most feljött ez a divatos szingli élet, hogy nem is nagyon keresnek párt, mert kényelmes. Ez hópart. Tehát azért mondom, hogy hópart, mert hogy ez előbb már említettem ezt az érzelmi kultúra hiányát, ami ugye egyrészt a kultúra felelőssége, tehát a társadalom felelőssége, másrészt viszont hiányolom mondjuk rá családokban pont azt, hogy családra nevelünk, illetve párkapcsolatra nevelünk, és ennek ugye két pillérje van ennek az érzelmi kultúrának, mint már mondtam, a felelősségvállalás és az, hogy elkötelezettség. Tehát, hogyha én szeretek valakit, vagy megpróbálok kockáztatni, és fontos nekem az a valaki,
akkor igazából megteszem a bizonyos dolgokat, és merem elkötelezni magamat. Nem? Ez az egyik dolog. A másik az, hogy ha nem tudatos szingli, hát a fiú, tehát a szerepcserék egy kicsit fölcseréltek ebbe a 21. században. A fiúk egy kicsit visszafogottabbak lettek, mert ugye több a női, nem? A lányok megszaladgálnak. Hát a fiúknak elég egy helyben megállni majd, hogy nem, és akkor találnak, lehet, hogy mind az öt ujjukra, de legalábbis két ujjukra hölgyet. Nem biztos, hogy az igényüknek megfelelő, de találni találnak. A hölgyek kevésbé ilyenek. A szinglikkel kapcsolatosan viszont mindig azt mondom, hogy az ember az társfüggő, tehát a szingliség nem biztos, hogy valaki azért szingli, mert szeretne szingli lenni. És ezeknek mindig a női nem, tehát a nők azok mindig jobban, hát azt mondom, hogy jobban megviseli őket. Tehát ők hosszú távon biztos, hogy boldogtalanok, akármennyire jó munkájuk van, és akármennyire jól van megszervezve az életük. A párkapcsolat után ugye jön az összeköltözés esetleg, és sokan meg is maradnak az összeköltözésnél, tehát nem választják a házasságot. Anikó, szerinted melyiknek mi az előnye? A házasságnak is az élettársi kapcsolatnak? Igen. Erre kíváncsi vagyok én. Hát most így hirtelen. Én 9 évig voltam élettársi viszonyban. Nem tartottuk fontosnak a papírt, úgy éltünk, mint a házastársak, olyan értékeket építettünk, gyerekünk nem született. Talán ez volt a hátulütője. Most férnél vagyok, most van egy kislányom. Úgy érzem, hogy ugyanúgy élek a férjemmel, mint ahogy éltem akkor az élettársammal. Tehát valójában nincs különbség a papír és a papír nélküliség között. Az egy papír. Most, ha arról beszélünk, hogy házasság, mint intézmény és annak a fontossága, továbbra is úgy vallom, hogy ha a gyerek van, akkor igen, akkor legyen egy igazi, komplett család, legyen egy gyerek, akinek van igazi apukája, igazi anyukája, de ha nincs gyerek, akkor mindegy. Egy papír nem köti össze az embereket. Régen szinte kötelező volt a házasság, ma már ez másként van. Egyrészt az utóbbi évtizedekben a házasság, mint egyetlen legitim párkapcsolati és családalapítási forma elvesztette a jelentőségét, másrészt pedig, még ha a házasság mellett döntenek is a párok, azt leginkább nem sietik el. Mindenkinek az életében máskor jön el a megfelelő időpont arra, hogy kimondja a boldogító igent. Szerbiában 2012-ben több mint 34.500 kötöttek házasságot. Érdekes megemlíteni az Országos Statisztikai Hivatalnak azt az adatát, hogy az esetek 92%-ában egyazon nemzethez tartozó személyek kötik össze életüket, 66%-ban pedig a házastársak iskolai végzettsége is megegyezik. Egy másik adat szerint az 1990-es évekhez viszonyítva mintegy 20%-kal növekedett a válások száma. 2012-ben közel 7.500 váltak el. Újabban szinte minden ötödik házasság válással végződik, a legkritikusabb időszaknak pedig az első 4 évet tartják. A válások esetében is létezik átlag életkor. A nőknél lesz 39 év, a férfiaknál pedig 43. Az első házasság átlagos időtartalma pedig 12.5 év. Nincs arra szabály, ki mikor lép házasságra, ugyanis, ahogy megtudtuk az Újvidéki Anyakönyvi Hivatalban, 18-tól egészen 78 éves korig minden korosztály házasodik. Mégis a legtöbben a 20-as, 30-as éveikben kötik össze életüket. 20 évesek is, 20 évtől 35 évig leginkább ez a korosztály köt házasságot. Itt Újvidéken, úgyhogy vannak fiatalok is, 30 évesek is. Nem mondhatom, hogy most észlelhetem, hogy idősebb korosztály köt házasságot. Gondolom a 20-35 év közöttiek állandóan aktuálisak. Az európai gyakorlathoz hasonlóan a párok nálunk is egyre később házasodnak, vagyis az utóbbi 20 év során jelentősen megnőtt az első házasságukat kötők átlag életkora.
a férfiak 25 éves koruk helyett manapság 33 évesen nősülnek meg, a nőknél pedig a férjhez menés a korábbi 22 évről 30 évre tolódott ki, a szerbiai statisztikai hivatal adatai alapján. Egy újabb érdekesség a témával kapcsolatban. Mostanság nincs túl nagy korkülönbség a házasulandó férfi és nő között. Ritkább eset van, de ritkább. Ugye, hogy a férfi 20 évvel idősebb a lánytól, de hát ez mind ritkább eset. Világszintű felmérések szerint a svédek a legkevésbé kapkodósak. Itt a férfiak átlagosan 35, a nők pedig 32 évesen állnak az oltár elé. Nepálban a férfiaknak átlagosan 22 éves korukra kötik be a fejüket, a nők pedig legkorábban 17 évesen Nigerben mennek férhez. Európában Moldova a legfiatalabban házasodó országa. Itt az esküvőkre a férfiaknak átlagosan a 25., a nőknek pedig a 23. életévükben kerül sor. A házasságkötésnél mégis a legfontosabb a szerelem, az pedig nem ismer korhatárt. Tizenöt évvel ezelőtt a várandós nők átlag életkora 26 év volt. Az idő múlásával azonban ez is kitolódott. Jelenleg Szerbiában átlagosan 28 éves korukban adnak életet első gyermeküknek a nők. Nem ritka viszont az sem, hogy a gyermekvállalás időpontja a 30. és a 40. évünk közé esik. Ennek legfőbb okai a megváltozott társadalmi és egyéni elvárások. Korábban 18-20 éves korukban szültek a nők, ami biológiai szempontból ma is a legideálisabb életkor. Az érettségi szintet, illetve a lelki tényezőket figyelembe véve azonban manapság ez mindenképp korainak nevezhető. Azonban minél később esik teherbe egy nő, annál nagyobbak az esetleges kockázatok kialakulásainak az esélye is. Ha azt nézzük, akkor a hímivar sejt az csak 6-7-es, mikor megtörténik a teherbesés, a nőnél pedig a petesejt olyan idős, amennyi a nő. Tehát 30 éves korban az 30 éves petesejt, és az már nem fiatal, az már öreg petesejt, és ez az öregség miatt vannak a komplikációk. Mikor valaki 30 éven fölül maradt terhes, akkor már általában véve ilyen genetikai kivizsgálást csinálunk, de 35 éven fölül kötelező. Kötelező minden asszonynál. Mi számít egyáltalán késői szülésnek? Valamikor 40 éven fölül az már annak számított, hogy késői, tehát hogy már nem nagyon ajánlatos terhesség a szülés. Manapság ez megváltozott. Itten az a cél, hogy egészséges legyen a gyerek is. Az asszony szület 50 éves korában is, ha bár ezt nem vállalja, nagyon kevés az, hogy vállalja, de mondjuk most, hogy a mesterséges megtermékenyítést csinálják, Nobiszádon és Belgrádban és mindenfelé, és hogyha ezt megcsinálják, mondjuk akkor azt a gyereket megszülheti. Habár a mesterséges megtermékenyítésre is a határidő 38 év. 35 éven fölül már nehezebben is esnek teherbe a nők, illetve hogy gyakoribb a vetélés kockázat. Nehezebben maradnak terhesek, azért mert a pete érés már abban az időben kimarad. Tehát a pete sejtben annyi sejt van, amennyivel a megtermékenyíthető pete sejt, amennyivel az asszony születik. De az évek folyamán ezek a pete sejtek elhasználódnak, és már 35 éves kor után nem biztos, hogy a minden asszony terhes marad az, aki szeretne. Mert nincs petesejtje. Mert a megtermékenyítést azt meg lehet csinálni, hogyha az asszonynak vannak petesejtjei. De az asszonynak nincsenek petesejtjei, akkor nem lehet mesterséges megtermékenyítést csinálni. 35, illetve 40 pár, tehát mondjuk 35-től 45 éves korig. Mik a legfőbb kockázatai a gyermekvállalásnak? Legfőbb kockázatok a genetikai elváltozások, azok, amik a petesejtben vannak, mert annyi éves a petesejt, annyi éves az anyuka, és akkor ezek ilyen genetikai elváltozásokat idéznek elő, ami különben is előfordulhat, öröklődhet is, de ezen a 35-40 éven, 40 éven fölül már hatványozottabban, sűrűbben jelentkezik. Ezeket ki lehet szűrni, és még a terhesség kezdetén, másfél-két hónapos korba meg lehet szüntetni az ilyen terhességüket, hogy nehogy aztán tragédia legyen a családnak.
Az úgynevezett kései kismamaságnak azonban megvannak a pozitív velejárói is. De azt mondják, hogy mondjuk 41-2 éves korban, mondjuk, hogyha akkor születik baba, hogy ez megfiatalítja az anyukát is. Igen, igen, nagyon is. Nagyon is. Direkt újjá születnek az anyukák. Az anyukáknál a szülés az egy nagyon jó dolog. A szoptatás szintén megfiatalítja az anyukát, meg hát a gyerekről való gondoskodás is, gondolom, meg pszichikailag fölfrissíti az anyukát pszichikailag, de viszont a szerveit is fölfrissíti, tehát jobban érzi magát, és gondolom általában véve tovább is élnek. Manapság a gyermekvállalás tervszerűen működik, a terhesség tudatos, jól átgondolt döntés következménye, amit elsősorban az anyagi helyzet stabilizálódása határoz meg. Mint ismeretes, a születések száma mind alacsonyabb, ami társadalmi szinten súlyos következményekkel járhat. Ennek ellenére kevés szülő vállal 3 vagy ennél több gyermeket. Azoknál pedig, akiknél 40 felett jön az első baba, csak ritkán fordul elő, hogy esetleg még egy csemetét beterveznének. Egy gyerek nem gyerek, 2 gyerek fél gyerek, 3 gyerek az a plusz. És ezt én ajánlanám mindenkinek, a harmadik gyereket okvetlenül. Tudom, hogy nehéz a helyzet, anyagi helyzet, meg minden, munkanélküliség van, meg minden, de valamikor is munkanélküliség volt, meg háború volt, meg minden, szültek a gyerekek, úgyhogy az én szerintem nem kifogás, hogy az anyagiak nem engedik meg a harmadik gyereknek a szülését. Anikó, ti ugye a te 35 éveden fölülvállaltatok babát. Mit gondolsz, hogy milyen előnyei és milyen hátrányai vannak ennek? Én nagyon sok hátrányt olvastam, mikor szóba került a családalapítás, hogy 35-ön túl már minden más. Nekünk könnyen összejött a baba, nagyon könnyen viseltem a terhességet, és nagyon gyorsan is könnyen szültem. De én egy ritka, pozitív példa vagyok. Ami negatívumot tapasztalok az, hogy most én 37 éves vagyok, ha az én kislányom 20 éves lesz, én már 57. Ha elmegyek majd az iskolába esetleg szülőértekezletre, akkor inkább nagymamának néznek, mint sem anyukának. Ha visszamegyek dolgozni, a nagymamája vigyáz majd rá. A nagymamája se olyan fiatal már, mint mondjuk 10-15 évvel ezelőtt lett volna. Az én anyukám is türelmes, jól bánik a kicsivel, de 60-on túl van. Ez a kor, ez az, ami mondjuk egy kicsit fáj, amikor belegondolok, hogy valószínűleg jóval kevesebbet leszek együtt a gyerekemmel, mint mondjuk az én szüleim velem, vagy ami úgy normális. Épp arról beszéltünk a párommal, hogy minden nagyon jó úgy, ahogy most van, csak 10 évvel lennénk fiatalabbak. És az előnyei? Annak, hogyha... Hát persze az... Van-e valami előnye? Hát hogyne lenne. Ha neked becsöppen egy kis angyal az otthonodba, az életedbe, akkor nem is tudod szerét számát venni annak, hogy mi az előnye. Megváltozik 180 fokban az életed. Azt mondják, fiatalít a kisbaba. El is hiszem most már, hogy igen, fiatalít. Azért, mert boldogok vagyunk, sokat nevetünk, minden egyes új dolgának örülünk, felfedezünk rajta, ahogy nől, ahogy nevet. Azt hittük, hogy majd fáradtak leszünk, majd türelmetlenek leszünk. Már azért nem vagyunk annyira flexibilisek, mint mondjuk, ahogy elképzeljük, hogy voltunk 20-20 pár évesen, vagy a mai 20 pár évesek. Ez is tévedés. Rengeteg energiánk van, hiszen egy kisbaba jóval több energiát ad, mint amennyit ráfektetsz. Bármelyik korban jön a baba, szóval az csak egy pozitívum. Anita, azt is szokták úgy mondani, hogy a család az a, hát elsősorban a nőknek ugye elveszi az egész energiáját, hogy nem tudom, nem jut annyi ideje saját magára esetleg. Mennyire fontos ez, hogy szakítsunk azért időt magunkra?
Nagy mértékben igen, tehát nagyon fontos szerintem. Tehát az első hónapokban, tehát azt mondom, hogy az első életév, ez még mindig a szoptatásnak az ideje, illetve az anyagyermek közötti kötődés. Ilyenkor apukák szorulnak háttérbe, azért anyukáknak fölhívom a figyelmét, hogy apukákat is elő kell venni a háttérből, tehát azért, hogy azért megmaradjon a párkapcsolatnak, a családnak az intimitása mindenféleképp. És utána szerintem maga a párja az embernek is tudja motiválni, vagy kedveskedni egy icipicit, hogy a nő, tehát maga az anya nőiesebbnek érezze magát, és tegyen róla. Szerintem mindegyik korban meg kell találni, hogy mitől leszek én nőies, vagy hogyan érzem jól magam. Ez a lehető legfontosabb. Lehet rajtam farmernadrág, lehet rajtam egyszerű ruhácska, vagy kiszoknyácska. Mindenféleképpen nőiesen tudom hordani, hogyha én nőnek érzem magam. Tehát ezt kellene megtalálni mindegyik nőnek. Érdekes dolog, hogy korábban minden fiatal felnőtt akart lenni. Most mindenki inkább fiatal szeretne maradni. Ez pedig nem csak az életstílusra, hanem a külsőre is vonatkozik. A divat a fiataloknak való, hallani sokszor a középkorú nők köreiben. De valójában hogy is van ez? 20-30 évvel ezelőtt a lányok, a fiatalasszonyok és az asszonyok teljesen más szabályok szerint öltözködtek. Ezek többé nem érvényesek, teljes szabadság uralkodik a divat világában. Ez azonban esetenként azt eredményezi, hogy ízléstelenné válunk, túlöltözünk vagy igényteleneknek hatunk. Korencsi Melinda divattervezővel néhány öltözködési tippel szolgálunk a 30 éven felüli hölgyek számára. Hát ez egy ilyen 40 éves nőknek ideális kombináció így munkára, hogy nadrág, meg egy felső. Mondjuk ebben a felsőben könnyen el lehet takarni a hibákat, mivel hogy elég széles. És hátulról is nem olyan monoton, tehát van benne ilyen fölvágás. Az idén a barna szín, a bordó, őszre az lesz a divat, úgyhogy ez egy ideális kombináció. Persze a nadrág kicsit nagyobb változatban, mert nagyobbat nem találtunk, de hát ez így egész jót mutathat egy 40 éves nő munkára, mondjuk rá például. Hát ez a szoknya elmehet egy 30 éves és egy 40 éves nőnél, és akik így szeretik ezt az ilyen sötétebb színeket. Csizmával például, igen. Hát a fekete az mindig divat, a sosem minki divatból, úgyhogy ez egy ilyen valami szép inkhez, egy színű inkhez, vagy valamilyen felsőhöz, az jót mutat. Szokja, ami így körülbelül, hát így térdig érne, egy 30 éves néni jól állna, mert mondjuk rá van, de ez a barna szíj, ami úgy feldobja ezt az egészet, és egy ilyen felső, ami úgy szintén megy hozzá, csak hogy persze alá kell húzni valami kicsit melegebbet, mert ez eléggé vékonykás, tehát ez így olyan ősz kezdetére elmegy. Sok lehet, hogy valami nem fehér alsó nem üt hozzá, ugye, hanem igen, valamilyen igen. Krém. Nem, krém színét, hogy ne üssön nagyon el a többi ruhadaraboktól. A lila az idén divat lesz, a lila szín. Hát ez igazából elmehet 30 és 40 éves nőknek is, ez ilyen univerzális darab. Munkára is, de így ilyen délután sétára is egész nyugodtan elmehet. Kötelező, hogy a szekrényben legyen legalább egy kis fekete ruha. És ez ilyen ideális, egyszerű, de nagyszerű. Valamilyen feltűnő bégszerhez, vagy egy szép fekete cipőhöz, vagy táska mellé, és ez ilyen esteli kimenetára. Nápolis takar, mégis olyan nőies is, egész jót tud mutatni. És ez is valamilyen munkára? Igen, ez főleg így munkára, aki irodai munkára, vagy hasonló, akkor elmehet. Pasztelszíli, ilyen kékes ruha. Két anyag kombinálva, ami az idén igazából divat lesz. És három? Igen. Ja, még jobb. Igen. És hát ezzel is el lehet takarni a hibákat. És nadrágot kell húzni alá, mert különben kinyílik. Igen. A
Felkerestünk egy olyan hölgyet, akinek sikerült megtalálni a saját egyéni stílusát. Annak ellenére, hogy nem minden esetben tartja magát az imént elhangzott szabályokhoz, ruhatára ízléses és sajátságos darabokból áll. És az öltözködésről vagy bármi másról, az életről van szó, akkor valahogy olyan kreatív hozzáállással közelítem meg a dolgokat, így az öltözködést is. Szerintem az a jó ezekben a dolgokban, hogy az ember önmagát kell, hogy adja, és nem valamilyen divatot kísérjen, esetleg aktuális színeket, hanem hogy az, a ruha is, a viselkedés, az élet is az embert úgy jellemezze, hogy amilyen belülről. Nagyon ritkán húzok sötét színeket és feketét, akkor azok a ruhadarabok nagyon egyediek kellenek, hogy legyenek, hogyha sötét színűek, de különben nem kombinálok több, egy szín több árnyalatát sem, mert az nagyon veszélyes szerintem. Tehát ez egy ilyen, tehát nem tanultam, nem vagyok divat szakértő, hanem megérzésem alapján válogatom össze a ruhatárat. Nem határolnám el, hogy az idősebbeknek sötét színeket, szürkét kell, vagy barnát, de ahhoz képest, szerintem magát adhatja bele. Tehát kicsikét azért visszafogultabban kellene, ugye, tehát nem hozunk egy mini szoknyát föl, mint azelőtt, vagy egy cicanadrágot, mint egy tínédzser, tehát azért erre odafigyelünk. Tehát azt azelőtt sem nagyon hordtam. Nem kell azt hinni, hogy ez a ruhatár tömérdek pénzbe kerül, ugyanis már az elején mondtam, hogy nem is szoktam sok pénzt adni a ruhákért, mindig egyedi dolgot választok, vagy pedig átalakítok, például az édesanyám 40-50 éves, lehet, hogy 60 éves ruhája, vagy pedig tehát interneten is nagyon sok dolgot meg lehet találni, lábbelit is, pár száz dinárért lehet venni. A szépségápolás az öltözködéshez hasonlóan elsősorban a nők kedvelt tevékenysége. Az első ráncok megjelenése is főként ránk van kellemetlen hatással. Valószínűleg a legtöbb hölgy harcot vív az öregedés jelei ellen, de nem mindegy hogyan. Mostanság 30-40 éves hölgyek 10 évvel fiatalabbnak hatnak, szóval igyekeznek olyan öltözködési stílust kialakítani, amivel sokkal fiatalabbnak tűnnének. Ez a kozmetikában mennyire érvényes? A kozmetikában igen, nagy változások történtek az utóbbi években. Régen is voltak szépségideálok. Más kornak, minden kornak megvolt a maga szépségideálja, és ez így változott fokozatosan. Sajnos a mai világban a nők nagyon sokat költenek azért, hogy ezt a szépségideált elő tudják teremteni, ami sajnos igencsak nagyon-nagyon ritka. Tehát újságok, televízió műsorok tele vannak olyan szépségideálokkal, ami egyáltalán nem valós. A hölgyek, akik mondjuk rá hozzád járnak el, milyenek szeretnének lenni? A mai hölgyek természetesen mindenki fiatalabbnak szeretne kinézni, mint amilyen korú. Nem tudom összehasonlítani a kozmetikai szépségideált, vagy a kozmetikai kezeléseket a nap mint nap fellépő szépségideállal, ugye ez a nagyon vékony hölgy, hosszú combbal, nagy mellekkel, tehát tulajdonképpen én ebben nem tudok segíteni, ez már plasztikai sebészet. Itt viszont ugye az arc és az arcnak a különböző kezelései, tehát az arcbőr kezelése, amivel hozzá tudok járulni ezekhez a dolgokhoz. Próbálom a kedves vendégeimet arra ösztönözni, hogy természetes anyagokból
amit csak tudunk, és ameddig csak tudjuk természetes úton ápolni és szépíteni a bőrt. Többek között itt lehetnek gépi kezelések is, de ezek a gépi kezelések közel nem olyan erősek, és olyan mértékűek, mint egy plasztikai beavatkozás. 30 évvel ezelőtt a nőknek jobb, szebb bőre volt, mint most? Igen, tulajdonképpen mondhatom azt, hogy szebb volt a bőrük. Sokféle tényező befolyásolja ezt. Sajnos a szoláriumozás az nagyban károsította ezeket a tényezőket. Nagyon ártalmas az UV-sugárzás. Tehát ugye mindenki a barna bőre törekszik, és most az egy olyan ideál tulajdonképpen, amit nagyon sokan el szeretnének érni, és nagyon ártalmas, tehát nem gondolnak bele abba, hogy mennyire károsítják a bőrüket. A dohányzás, az alkoholfogyasztás, a nem megfelelő alvás vagy pihenés, ugye ezek általános tudnivalók, tehát ezt nagyon sokan tudják, viszont a nem megfelelő kozmetikumok használata is nagyban befolyásolhatja, hogy a bőrünk gyorsabban elkezd öregedni. Nagyon nagyban befolyásolják a genetikai tényezők, hogy ki mikor kezd el öregedni. Viszont az első ráncok megjelenése nem biztos, hogy feltétlenül még az öregedés egyik folyamata. Itt inkább, ami történik öregedésnél, elvékonyodik a bőr, tehát elkezd a vékonyodás, tehát elveszíti az arca kontúrját, ugye kicsit petyüttebbé válik, és ilyenkor már igenis oda kell figyelni a megfelelő ápolásra, és vagy kozmetikus szakember segítségét kérni. A családalapítás után a nők gyakran azzal a kifogással élnek, hogy nincs idejük, mert ott a család. Viszont mi az szerintetek, mik azok a dolgok, amiket nem szabad elhanyagolniuk mégsem? Tehát önmagukkal kapcsolatban. Én még annyira pici a babám, hogy még nem igényelem azt, hogy önmagamra fordítsak akár 5 percet is. Minden percet tényleg élvezek, amit vele töltök. Valószínűleg ez később már másként lesz. És én szeretek odahaza, bevallom, becsületesen kinyújt otthonkában lenni, viszont arra azért ügyelek, hogy amikor kimegyek az utcára, akkor már azért ne nézzek ki úgy. Nem tudom, lehet, hogy majd később talán arra is oda kell figyelni, hogy odahaza miben leszek, vagy hogy leszek. Lehet, hogy a férjem is igényeli majd ezt. Egyelőre még a babával vagyunk elfoglalva. Anita, te mit gondolsz erről? Mi az, amiről így nőként nem szabad lemondani? Pozitív érzéseinkről szerintem, hogyha egy nő megtalálja önmagát, és kigyúrja azt mondom az érzéseit, tehát izmosítsa őket, akkor azt szerintem kívülre is látszódni fog, és kevésbé lesznek szükségesek a púderek, illetve egyéb ilyen más dolgok. Nem azt mondtam, hogy ezek tehát annyira károsak, vagy nem szükségesek, de látjuk egyébként azon az emberen, aki boldog is. Szerintem nagyon nem kell semmi kozmetika rá, és mindenki megnézi. Gyakran mondjuk a felnőttek, hát mondjuk így, hogy a 30-40-en fölüljek már felnőttek, a példaképként szolgálnak a fiataloknak. Szerintetek milyen mintát kell mutatni nekik ebben a mai világban? Konszolidáltat. Tehát szerintem megfelelően, tehát egy 60 éves vagy egy 50 éves ne próbáljon azért egy 20 éves korosztálynak megfelelő ruhát. Másodrészt szerintem nagyon gyakran a fiatalok nagyon helytelenül öltözködnek, tehát amire azt mondom, hogy ízléstelen, tehát nem gond az, hogyha valaki egy icipicit tömött vagy ducibb, tehát nem mindig konkrétan a soványság lenne szerintem a cél, de nekem nem igazán szép, amikor csipőformer nadrágból így kilóga nem oda való holott, közben nagyon szép az arcikája a kislánynak, és egy teljesen más formel nadrága, vagy egy másik ruhával, ruhatárral tök aranyos lenne, és tök szép lenne, viszont az ellentétét. Tehát valahol
azt mondom, hogy a társadalom, lehet, hogy a tanároknak is mondjuk rá, tehát minden olyan helyen, ahol megfordulnak a diákok, tehát megfelelően kellene, tehát kicsit szolidabban, nőiesebben, ízlésesebben öltözni. Műsoridőnk sajnos a végéhez ért. Köszönöm szépen, hogy a vendégeim voltatok ma este. Köszönjük. Nézőinknek pedig köszönöm a figyelmet, továbbra se váltsanak csatornát, ugyanis következik a Jelenlét című művelődési műsorunk. A viszontlátásra!